Bonjour nektek Burgundiából. Na, hát itt van az Audi, és csak itt hozom. Elméletileg jó lett, igen, van ez a check engine lámpa. Hát ezzel ez van, az egyik izzítógyertya az nem jó. Azt nem bírtuk kiszedni. Még annó, ugye a 6 se volt soha se cserélve. Most már legalább 5 ki van. Na mindegy, nem is ez a lényeg. Tehát a lényeg az, ezzel az Audival, közé mutatom neked a tájat, ahol megyünk, hogy le akartak húzni 3200 euróval egy Simmering csere miatt elől a motornál, ugye már mutattam nektek az előző videóban, ami egyébként 29 euróba került, majd ugye azt mondták még ennél a lehúzós garázsnál itt Franciaországban, hogy a vízhűtőm, ami egyben a váltóhoz is hűti a váltórajat, az is lukas, és az 750 euró, szóval valahogy így állt össze a számra, hogy ez, meg az, meg így, meg úgy, 3200 eurót kell fizetni. Na hát szóval így, hogy nekem jött ez a srác segíteni, aki egyébként egy szervizbe dolgozik, mint autószerelő, megoldotta nekem ezt a problémát, ugye 29 euró egyszer kért 40-et, akkor adtam neki 150-et, hogy jól érezze magát, elvitte még az autót autómentővel a garázsba, ahol dolgozik, és szabadidejében még megcsinálta nekem géppel a váltóolajcserét, hogy ugye ne rá legyen töltve, hanem akkor cseréljünk, plusz ugye szűrőt, ez 350 euró, tehát összesen 530 euróba került ez a mutatvány, ennyiből állt össze az Audi, itt van, jövünk vele, megyünk, meg van nézve minden, hogy van-e hiba, nincs hiba, úgyhogy eddig nagyon finom az autó, nézd csak, finoman vált, jön, megy, nézzük, itt egy kicsit meglövöm neki, nagyon kellemes, be is értük ezt a másik autót, szóval ilyen történetek vannak, 3200 helyett 550, és mindenki boldog, hogy ez megtörtént. Figyeld, milyen helyen megyünk, közben azért mutatom neked itt a várat. Nézd csak, nézd ide be balra. Hoppá, ott a vár. Nem látogatható, sajnos. Na, úgyhogy mondhatom nektek, hogy nagyon örülök, mert nem azért, hogy a szarrágás, vagy a mit tudom én, tehát ugye nyilván egy olyan Audiba, amiben van már, most már látod, mennyi a kilométer? 434 000. Tehát ugye nyilván nem szeretnék belekölteni ezreket, de leginkább nem szerettem, hogyha hülyének néznek, és akkor le akarnak húzni 3002-vel, az, ami egyébként jó indulattal is megoldható sokat a kevesebből. Úgyhogy remélem, hogy ti nem jártok így, vagy remélem, hogy ti is odafigyeltek. Egyébként én valahogy ezeket az Audikat nagyon szeretem, tehát ez is egy 3000 V6 TDI Quattro. Én nekem ennyi kilométerre, és komolyan mondom nektek, azt költöttem rá, egyébként az egész autót vettem, azt hiszem, hogy 1000 euróért vettem, tehát ilyen bicikliárba vettem meg ezt az autót, de úgy, hogy előtte 50 000 volt cserélve a komplett vezérlés itt Franciaországban egy vagyonért. Egyébként generátor hibája volt az autónak, úgy vettem meg 1000-ért, tehát költöttem rá, kurvára szeretem, tehát ez a quattro hajtás, ez hogy kombi, hogy tudod pakolni, nézzek most egy kicsit dzsuvás, vagy mit tudom én, de tehát nincsen szétszakadva, nincsen szétájulva, van napfénytetőnk, hogyha látod, igen, tehát azért, na, szerintem nem egy rossz autó, és én egy ilyet nekem nincs kedvem eldobni, úgyhogy inkább megtartom, mit tudom én, minek akár csak cuccolni, vagy pakolni. Nekem ez tökéletes, és hát nekem van egy ilyen tiszteletem így az Audi felé, mert az első Audi is egy 80-as Audi volt egyébként annó, még az a full kocka, 1.6-os benzines, persze jogosítvány nélkül, még 17 évesen, tehát van egy ilyen Audi szerelem. Tehát most nézd meg, na, most itt ülünk benne, itt viszlek, most mit akarsz ennél többet? Tehát 1000 eurós autó. És mai napig tud mindent, ami kell. Persze tudom, van jobb, nekem is volt jobb, meg volt újabb, de én ilyen old school vagyok.
Szóval ezt a kis történetet hoztam nektek ezzel az Audival, ezzel a videóval én úgy gondolom, hogy le is zártuk ennek az A6-osnak a történetét, majd jön a másik A6-osnak a története, amiben ugye légrugó szivárgás, meg újraprogramozás, meg mit tudom én, most jön bele az új kompresszor, meg ez se jó, meg az se jó, az meg egy másik helyen van, de elméletileg a héten az is kész lesz. Annak is egy jó sztoria van, majd meg fogom nektek mutatni, de remélem, vagy legalábbis úgy gondolom, hogy ennek a zöldnek jelen pillanat itt lezárult a története. Szóval ilyen történetek vannak innen Burgundiából, köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, és köszönöm, ha megnézel más videót, ne felejts el feliratkozni, várlak a következőben, aztán hamarosan jönnek a videók egyébként a 205-ös furgonról, teljes felújítás lesz, kuplungot kidobjuk alóla, vezérlést, mindent kicserélünk, hogy menetkész legyen őszre Egyiptomba. Szóval még egyszer köszönöm, és sziasztok!